A Generáli közlekedés biztonsági sorozatunk következő részében arról beszélünk, mi a teendőnk a balesetnél. Amennyiben a járművünkkel balesetben veszünk részt, vagy azt látjuk, hogy valamilyen baleset történt, az első dolgunk meggyőződni arról, hogy történt-e személyi sérülés. Amennyiben igen, azonnal hívjuk a 112-t, vagy közvetlenül a mentőket, még abban az esetben is, hogyha az a személy, akit a balesetért és személyi sérülés szenvedett, nem tart rá igényt. Nem tudjuk eldönteni, hogy mi a sérülés, mindenképpen orvos kell hívni, az orvos majd eldönti. Abban az esetben, hogyha kizárólag csak az autónk sérült meg, vagy valakinek az autója, abban az esetben kizárólag a helyszínre akkor kell rendőrt hívnunk, amennyiben nem tudunk abba megegyezni, hogy tulajdonképpen ki a felelősség. Amennyiben ez tisztázott, abban az esetben nem fontos rendőrt hívni, csak ki kell tölteni egy betétlapot, amit mindenképpen tartsunk az autóban, hiszen hogyha ilyen nincs nálunk, akkor valahova el kell menni érte megállítani valakit, az mindig bonyolultá teszi ezeket a helyzeteket. Amennyiben van nálunk, töltsük ki, és így a biztosító fele el tudunk járni. Amennyiben történt személyi sérülés a balesetnél, abban az esetben a helyszínt nem lehet elhagyni, egészen addig, amíg a mentő oda nem érkezik, és el nem látják a sérültet. Minden esetben, amennyire ezt a helyzet szükségessé teszi, be kell avatkoztunk, és el kell kezdeni a személy mentését, amennyiben valamit tehetünk érte. Abban az esetben, hogyha ez a sérülés súlyos, akkor néhány esetben sokkal jobb, hogyha nem érünk a sérülthöz, és megvárjuk, amíg a mentők a helyszínre érnek, hiszen néha nagyobb baj tudunk okozni avval, hogyha beavatkozunk.